Idej! Ébresztő reggel van. Kus és adj aludni. Na mi van, megfáztál? Kelj már fel, már biztos kész a reggel, és nem akarom megvárakoztatni a... Jó pszika, ha ennyire nem bíz magad, de pattanj be mellé és milliárdozik egyet a golyóiddal a kis szívem. Várj csak! Na, diszót akarok tőlem lucidálni a segget, hogy ezen túl 10 mellé fog szarni, baszki. Ezt meg honnan szerezted? Tudtam, a mi világunkban még fel sem találták. Komplettuni! Most nézd a drágát Leonidas, úgy szorongatja az orrát, mint ha ő lenne Michael Jackson. Elton, te nyálas buzi, mindig az eszkákra buksz. Mi? A mancsait! Felébredt a szállítónk. Jó reggelt, Frank Martin! Szar volt. Szóval vegyük át még egyszer. Hogy a buszba beszéltek, ha eddig meg se bukkantatok? Azért beszélünk, mert már elég élet volt. Mind a hangyák a gatyákban, vágod? Mi segítünk át téged a kamaszkorodon. De konkrétabban miben kellene segítenetek? Szóval menjek oda Connellhez. Aztán... Lobáld meg azt a pöcsödet. Mi? De... Ez most tényleg jó ötlet? Na náci, ha lenne pöcsöm, én is folyton ezt csinálnám. A csajciknek ez abszolút bejön. Gyerünk el, Tom, biztos a kölyköt. Szia, Dej! Menj már oda! Gyerünk! Nem merem. Láma. Ez még mi volt? Szerintem nem túl jó ötlet csak úgy belopakodni Conan szobájába. Nehogy kételkedni, mert a terveim tökéletességében nöcsém. Figyeljetek, drágáim, most jön! Mi az Isten csinálj? No parakölyök, a következő tervünktől Conan teljesen rád fog cuppalni, igaz Elton? Ahogy mondod, Leo. Meg egy nagy büdös lószart, semmi szükségem nincs arra, hogy Conan rámozduljon. Ez volt az utolsó alkalom, hogy belementem a hülyeségeitekbe, és mostantól még csak nem is használok benneteket semmire. Hé Elton, szerváld ide az almalevet! Kell kicsit agasztani Deider állapota, hallod-e? Ugyan már nincs semmi baj. Bár ezt a műszakát igazán leszetetné. Szerintem az igazi szőrzet. És anyagnak mióta van ekkora dzsumbója az arcukon? Deider a pér. Nem rossz poén, kakozú, nem rossz. Tom, bazzák, ez undorító. De nem mi az anyádat? Na gyere, keménykedjél! Állítsál magadon. Te lelőttél. Most mit rinyálsz, ha 5 szíved van? Tudod, mennyi pénzt ki kell basztom életbiztosításra emiatt? Te kis faszgyúk, ezért Eltonnal kibelezünk! Elkapod-e magadét a hálátlan ribant? Majd ha utolértek!
jobb lesz, ha feladod jobb kéz. A nevem Leonidas, és ez itt Spárta! Au. Kop, itt vagy, Daedra? Itt isteni birodalom, gáz van fénynek. Emberi birodalom, de itt a bajban van, azonnal velem kell jönnöd. Értettem? No mi az? Mire vársz még? Csak azon csodálkozok, hogy a nőnek hogy lehet ekkora szőrzet ez az arcám. Csináld már! Ismét uralom a karjaimat? De mégis hogyan? Köszöntse a Power Paineknek! Kíváncsi vagyok, hogy vajon ki lehet ez a rejtélyes és jóképű Power Pain srác. Beszarok rajtad, komolyan mondom. Te szőke kis pöcs, tudod milyen szar szellemnek lenni? Bazd meg.